Sziasztok! Sziasztok! Gáborral tegnap úgy döntöttünk, hogy a mai napot részben Geoládek keresgélésével fogjuk tölteni. Gábor arra lett figyelmes, hogy itt a határ mellett sokan és a határ között a Pán-európai piknik emlékhelynél van Geoláda. És nem olyan régen jártunk itt, és megnézhettük volna akkor is, viszont akkor még nem tudtuk, hogy van. És szintén a közelben van itt egy barlang, ahol szintén van Geoláda, úgyhogy arra gondoltunk, hogy most ezt a néhány órát arra szálljuk, hogy ezeket a részeket felfedezzük. Konkrétan itt van a határzár mögöttünk, és az előbb láttuk, hogy vissza is fordítottak egy autót, ugye most le van itt zárva ez a rész, itt nem lehet átkelni. És nagyon-nagyon kihalt minden, hála az égnek, bíztunk benne, hogy senkivel nem fogunk találkozni, és valóban nincs is itt abszolút senki rajtunk kívül, és a határőrök valószínű, hogy eléggé unatkoznak, ugyanis arra lettünk figyelmesek, hogy amikor megérkeztünk, akkor így rollereztek a forgószékkel ott az út közepén, de amint meglettek, hogy itt vagyunk, gyorsan felfüggesztették ezt a tevékenységet. Ez valamilyen tekintetben jó pofának találom, hogy tehát nyilván semmi offenzív, vagy ilyesmi, csak gondoltam, elmesélem. Mindjárt kameraszöget váltunk, mivel vannak itt jól érdekesebb látnivalók is, mint az én nyúzott ábrázatom. Hagyományos láda pán-európai piknik helyszíne közelében egy kidőlt korhat erősen mohás, mohós. Van olyan szó. Ja. Egy kidőlt korhat erősen mohós fotörzs alatt. Hát, hogy ilyen, igen, hogy ilyen mohás, ilyen nyilkos, ilyen, vagy lehet, hogy csak elírás, és én ráértettem. Szerintem van ilyen szó. Gáborral kitaláltuk, hogy elmegyünk vadkempingezni, most hétvégén. Nagyon izgalmas lesz. Gábor is alig várja, a szó szerint alig, igaz? Kell lennie a közelben. Az egyik koordináta az majdnem jó. A másik az nem annyira. Mint kiderült, sétálunk egy nagyot, ugyanis Gábor most találta alkalmasnak közölni, hogy 5 kilométerre van innen a másik ládának lelőhelye, illetőleg azt is, hogy autóval az nem feltétlenül megközelíthető, úgyhogy gyalogosan kell eljutnunk odáig. De nem bánom, mert nagyon szép idő van, és tök jó minden, és csicsereknek a madarak, és a környezet is tök szép, és hát nem nagyon mozdultunk ki mostanában, és szerintem ránk fér az, hogy egy kicsit kiszabaduljunk, szóval... Láttam közigéket átszaladni 4 darabot. És nem volt elől a kamera, mert elő lett volna, akkor le tudtam volna videózni. Pedig nem is voltunk olyan csöndben, mert beszélgettünk. Persze. Itt volt tőlünk, nem tudom, mennyi, egy 50 méterre se? Hát, igaz, 100 méterre. 100. Egyébként ez törvény, hogy a legérdekesebb pillanatok mindig akkor történnek, ha nem megy a kamera. Most találkoztunk útközben egy bringás nővel, aki ugyanezt a barlangot kereste, de pont abban az irányból jött, ahova mi megyünk, és azt mondta, hogy ők nem látták, hogy hát, hogy hol kell vajon lefordulni, úgyhogy így reménykedünk benne, hogy ezért megtalálható ez a hely, ha már ennyit jöttünk, meg azért úgy kíváncsiak vagyunk, hogy mégis milyen élőben. Világítasz? Nem hoztunk zseblámpát nyilván, mert az minek? Végül csak egy barlangba jövünk. De jó! Ha? Tessék? De jó idő van. Nagyon klassz. Na nyáron beköltözünk ide. Jaj! Micsoda? Hát jobban félek, hogy a kamerát összetöröm, mert szerintem nekem nem esne nagy. Úristen, de hideg van.
van ott? De félelmetes. Milyen rossz lenne, ez most ránk omlana. Félelmetes hangok. Mi van ott? Egy kis pici üregdován. Te is bemászunk? Nem arra is, mert kicsi, arra is, arra is. Lehet, hogy valami állat vájkált aki. Világi csoda. Szerintem ezt megyem tovább lefele. Biztos. A föltöltődött homokkal. Amúgy itt vannak a picajosok, úgyhogy a zajok onnan jönnek. Csak nem akarjuk őket zavarni. Nekem ez egy kicsit ilyen... Most egy homályos, még nem állította be magam. Ottó. Mész előre? Júj! Mi a bánatért nem a sportcipőbe jöttem? Miért nem a sportcipőbe jöttem? Ezt hittem, ez csak ilyen besétálós lesz. Nem mondtad. Az emlékeit meg lehet közelíteni még tűsarkúban is. Nem mintha viselnék aktívan tűsarkút, de hát na. Nem mondtam, hogy jövünk ballongászni. És pucolhatom a... Gót pipellőt. Na majd fölfele. Ez magasabb. Ez nem olyan nagy. Csak ennyi az egész. A másik az kell, nem tudom, háromszor ekkora. Ez magasabb. Magasabb is. Pont nem látszik a levelektől. Aj, elbújt! Milyen szándékos. Hát persze. Így. Ott a gyík, és a Gábor azt mondta, hogy mivel ide jár napozni, és nagyon szeretne napozni, ezért, hogyha csöndben várok pár percet, akkor visszajön. Nem látszik a kamerán, pedig ott van. Az ujjamhegyénél. Már ott van? Eltűnt. Megvan. Igen. Lúdossa a nyelvét. Aj, szegény, nincs meg a farka vége. Persze. De szerintem már nem frissen. Lefotózom és aztán indulunk. Megtaláltuk itt is a ládát, Gábor találta meg fontosabban, én máshol kerestem, de nálam nem is volt iránytű, szóval ez várható volt. Viszonylag könnyű helyre volt rejtve, de azért be kellett egy kicsit menni a bozótosba, nem annyira a bejáratnál volt. Érdekesek voltak ezek a barlangok, nagyon tetszettek. És iszonyúak a fények, úgyhogy nem tudom, milyen lesz ennek a felvételnek a minősége. Amikor
amikor az előbb itt voltunk, akkor ezek még nem voltak itt a földön, és pont azt néztük, hogy ez mi lehet ez a tisztás, mert eléggé, hát olyannak tűnik, amit rendszeresen használnak valakik. És arra gyanakodtunk, hogy itt a vadakat, mondjuk az meglepő, hogy tepertős magácsával, de meg pereccel, meg csokis csigával. Kicsit fura, nem? Hát a... biztos megesznek. Hát biztos mindent megesznek. Akkor ide enni járnak. Olyan briós illat van. Újt vágyott. Köszi. Hát jól kis műtémet. Köszönöm, hogy gondolsz rám. Hát biztos szennyeződött, úgyhogy sajnos. Azt mondod? Én össze van járva, látszik rajta, hogy így rendszeresen tapodnak rajta a kis lábak. Amúgy azt beszéltük utána, hogy nem őzikéket láttunk, hanem szarvasokat, mert jött a bringásnő és kérdezte, hogy láttuk azt a nagy dámszarvast, mondod? Láttuk-e azt a nagy dámszarvast, ami az előbb itt járt? Én meg jár, csak őzikéket láttunk, és utána esett le, hogy valószínű, hogy mi is nagy szarvasokat láttunk, csak mivel távol voltak, ezért azt hittem, hogy kisebbek. És arra gondoltam, hogy őzikék, mert én aztán frankon nem értek hozzá, és messze is voltak, és annyira nem is figyeltem, és nem is látok olyan extra jól, úgyhogy... Na mindegy. De azért aranyosak voltak. Megtaláltuk a legmagasabb pontot. Hát igen. Lehetséges amúgy. Elfáradtál? Ja. Én is. Végére értünk ennek a kis kirándulásnak, körülbelül 10 kilométert mentünk. Elfáradtunk azért, mostában nem tettünk ilyen nagyobb túrát vagy utat,
tök jó, hogy megtaláltuk mindkét geoládát, érdekes volt a környék is. Kicsit tovább tartott, mint terveztük, mert hosszabb volt végül az út, mint ahogy gondoltuk. De szerintem mindketten örülünk, hogy elindultunk, mert tök kis program volt. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót, remélem, hogy érdekesnek találtátok, találkozunk legközelebb is. Sziasztok! Totál lepirult, tegnap az orrom olyan durván sütött a nap, és a Gábornak az egész feje, csurom, vörös, majd ha hazajön, akkor levideózom, nem tudom, de nagyon brutális, és tele volt a hajom homokkal, és most ébredtem, kicsit még táskások a szemeim. Valószínűleg ez az is, ez az is közrejátszik, hogy végig hullott ott a barlangban a homok, és észre se vettük ott, viszont itthon rájöttünk, hogy a hajunk tele van ilyen nagyon-nagyon apró kis homokszerű kavicsokkal, és hát előtte a Pestre mostam hajat, úgyhogy újra meg kellett mosni, mert nyilván így nem fésültük ki, és ilyen csurom összeragadt volt, és az volt a durva, hogy arra gondoltam, hogyha ott ez a finom homok folyamatosan hullik, akkor az a barlang egy idő után el fog tűnni, mert ugye ilyen nagyon-nagyon lassan, ilyen homokszerűen potyog lefele a plafon. És a kisgyerek, aki ott volt, nem akart bemenni, mert félt, hogy beszakad, vagy ilyesmi. És bizonyos tekintetben folyamatosan omlik befele, tehát nem a hagyományos értelemben, de így potyog, és